Báta vizázi, hegzuhó bagáton, most ment erre a szeretőm lóháton. Pilosba jár, mert pilos a szerelem, senki se lássa meg, mikor ölelem. Kis öcsényben híres kislány vagyok én, kinek csukká jöjjön ide, adok én. Adtam csókot, adok is a legénynek, barna legény választok szeretőmnek. A ciklusprogramban vállaltuk azt, hogy többet költünk a város útjaira, járdáira, mint az elmúlt időszakban eddig tudtunk költeni. Nagyon sok kritika érkezett ezeknek az utaknak az állapotára, és ezt teljesen meg is értettük. Tudjuk azt, hogy még a jövőben is számos feladatunk van, de azt hiszem megértik, hogy lenti város tulajdonában lévő több mint 70 kilométer saját aszfaltozott út, és itt most a közútkezelő által fenntartott utakat ne is számoljuk. Ezen kívül 20 kilométert meghaladó hosszúságú, szintén aszfaltozott, betonozott járdafelület, és ugyanennyi hosszúságú kerékpárút az, aminek a karbantartása és a felújítása nagyon komoly feladat, és természetesen jelentős költség a város, a település számára. A legutóbbi téli időjárás és többszöri olvadás és a fagyás is az elmúlt évben számos ponton eredményezett kátyút felületi hiányt az utakon, és az előzetes felméréseket elvégeztük, és ennek alapján döntöttük el azt, hogy mely utakat fogjuk majd felújítani, karbantartani és rendbetetni. Az önkormányzat ciklus programjában meghatározta azokat az utakat lehetőség szerint felújítja, amelyek olyan állapotban vannak, hogy nem érdemes őket toldozni, foltozni, és így sikerült 2013. októberében felújítani azt az útszakaszt, ami az önkormányzat tulajdonában van, és a lentikápolnai bekötő úttól Várszent Mihályfán a harmadik, a felső busz megállóig tart. Ennek a bekerülési költsége megközelíti a 18 millió forintot. Ki volt a kivitelező? Megemlítettük az Alaród Kft-t és a Strabagot, mint a két fő kivitelezőt. Én itt szeretném megköszönni a hivatal előkészítő munkáját, a képviselőtestületnek, hogy állását adta erre a beruházásra, és szeretném megköszönni az itt élő lakosságnak a megértését és a türelmét az útépítés ideje alatt. Most ezen az alkalmon ezt az utat helyezzük a középpontba, mely elkészült most és könnyebbséget hoz az életünkbe. Ez az út tanulja a mi mindennapi életünknek, hiszen minden nap ezen közlekedünk, ezen indulunk el a munkahelyre, ezen indulunk el az imádságra, ezen indulunk el szomszédba, ezen indulunk el mindenhová. És ez az elindulás, ez jelképezi egy kicsit a mi életünket is, amikor rátekintünk egy útra, hiszen nekünk is egy életutat, egy életpályát kell bejárnunk. És az lenne a legszebb, hogyha mindig együtt törekednénk eljutni valahova, együtt haladni jó Istenben bízva, és együtt törekedni arra, hogy valóban közösségünk szépen épüljön, és egyre több alkalom legyen, mely összeköt, összehoz minket. Kérünk, áld meg ezt az utat, melyen haladva szolgáid nap mint nap, a te akaratodat teljesítve végzik szolgálatukat. Vezesd és oltalmazd őket, áld meg őket minden testi-lelki jóval. Add, hogy egész földi életük során, jártukban, keltükben mindig érezzék gondviselő atyai jóságodat. És segíts minket, Urunk, hogy a földi zarándokút végeztével megérkezzünk hozzád, Krisztus, ami Urunk által. Amen. Elmondható az is, hogy ez egy folyamat tulajdonképpen, hiszen ennek az útnak a másik felét néhány éve adták át. Így van, és szeretnénk a következő ciklusban folytatni az útépítést, tekintettel arra, hogy ez a terület Mihályfához tartozik. A következő nagyobb beruházásunk lenne majd az állami tulajdonban lévő, úgymond Bárhelyi útnak a leaszfaltozása. Egyébként hogy fogadták a falusiak ezt a beruházást?
örömmel és lelkesedéssel. Előtte nap sem hitték még el, hogy itt másnap megjelennek olyan szerkezetek és berendezések, amelyek az aszfaltot az útburkolatra fogják teríteni.